A soroksári német nemzetiségi vegyeskar következik. 1978-ban az idősebb Josef Zwiegl elkezdte maga köré gyűjteni a nyugdíjas embereket, hogy németül beszélő kórust alapítson. Ismerte a jóhangú nőket és férfiakat a templomból, és emlékeikből írták le a régi soroksári dalokat. Így lehetett életben tartani a népdalkincset, és a mai napig fennmaradt a német nyelvű énekhagyomány. Az 1990-es években az ismert népdalkutató Ludwig Hollós dolgozott a kórussal, majd 1999-ben Negyes Sándor vette át a művészeti irányítást. Ezekben az években sokat fejlődött a kórus, lerakták az alapokat, amelyre ma is lehet építeni. A kórus nagy sikereket ért el a Landesrat által szervezett minősítéseken, kitüntetéses ezüst és aranyfokozatot kaptak. 2015 óta Pőcsik Viktor a művészeti vezető. A kórus életében jelenleg a legnagyobb siker az, hogy a Covid-járvány után is folytatni lehetett a közös éneklést, és új tagok is utat találtak ebbe a közösségbe. A kórust harmonikán kíséri Tóth Tamás. Fogadják őket szeretettel a színpadon a soroksári német nemzetiségi vegyeskar, és készülhet a leányvári csoport. Vielen Dank für die Einladung. Wir sind die Sorokschal Chor und wir haben einen Liederstrauß aus Sorokschal mitgebracht und es freut uns sehr, hier sein zu dürfen zum ersten Mal. Und wir hoffen, dass wir uns auch in der Zukunft treffen können, mal in Verisvár, mal in Sorokschal. Und viel Spaß wünsche ich Ihnen und jetzt folgt unser Liederstrauß. Wir lassen uns nichts sagen.
szoktam mondani, ugye, hogy mindenkinek jut egy fél darab, meg egy kis kiadványunkat a Soroksáról, illetve majd, hogyha végen a rendezvénynek, akkor egy kis itóka is, vagy szilveszterre is el lehet rakni. Köszönöm szépen!